Na, Chester megint. Ma 3 videót fogunk kirakni. Mi a játék ennek a nevvel? A faszom zene idegesít. Mi a játék neve? Dékord megy. Jó. Este támadnak a zombik. És mi meg kell öljük, de támadják Meg kell ezeket. csinálni a húsat. És mi le kell öljük, és el kell összeszedni a húst, a zombikat, és ide berakni. A hús az majd itten kijön, kiszarja. Felveszünk a húsokat, berakjuk ide, aztán kijön a nem tudom mi, azt veszitek, azt ide basszátok. Na bocsánat, hogy Itten mondjam a ezt. pite. Innen jön ki a pite. Ide Srácok, berakjátok, hogy megsüljön. kérdezni tőletek valamit, hogy ti egy ilyen pitét, amit zombi húsból csinálnak, megzabálnátok? Írjátok meg kommentben. Milyen szoros van ez szar? Tessék? Milyen szoros ez szar? Aha. Akkor hogy lesz? Mind a ketten este kimenk harcolni? Jó, Meg körbenézek, hogy mi van. oké. Ja és igen, itt lesz nagyobb és nagyobb terület, és akkor ezeket össze kell szedni a házakból. És hát a zombik minél több és több jön éjjel, meg ilyesmi, és fog jönni a különféle eter zombik, például málna zombik, vagy ilyesmi. Mános Eperzomit még nem láttam, még nem jutottam odáig, de majd meglátjuk. Itt egy Úristen, várjál. Hol kell berakni? Ja, igen. Na szóval. Ezt a csomó fasságot vesz. nézd meg, mit vettem. Egy perc. Veszünk és ide berakjuk. Hogy nevezzük el ezt a csontvászt? Legyen... Milyen neve legyen? Legyen a... Csontika. Tessék? Csontika. Jó. Azért teszünk ilyen neveket, hogy ne sértsünk meg senkit sem. És akkor hova tegyük el meg ide? Ide ne. Tökéletes. Ott van csak. Nem hoztam neked. Itt. Ó, köszi. Ma veszek neked is az én pénzemből még valamit. Ez mi a lócsacs? Repair hammer. Patrik, nem... Ez meg. Bocs, nem tudok angolul túl segíteni, ez mi a lótúró? Meg. Ez né? Homok vagy mi? Ez. Aha. Jönnek a zombik, Patrik. Nem blokkolva. Patrik, gyere már, jönnek a zombik. Akkor segít. Jövök. Néhogy támadnak a parasztok. Ne, de a harcolják mindig a van szinte megcsinálom őket. Addig én védem a bázist. Nézem, hogy a chestét. Miért dobkokat, hogy szétcsesztik az ajtónk? Ja. Ezek parasztok, szétszedik a házunkat. Jó, közben gyűjtsed a zombikat is, hogy tudjuk csinálni több. Várjál, most szedem. Úristen, mennyi zombi. Látjátok, veszitek ezt a csomó zombit. Egy perc itten vegyem fel még ezeket. Veszitek, Én meg is csinálom. berakjátok a darálóba, hogy mondtam. Mondom, ide kiszorja a csomó húst. És... Jó. És... Berakjátok itt. Berakjátok. Revive kitet. Újra tudok fejleszteni egy csomót lesz. Az jó.
Hoppá! Mint a... Nem értem, mocsok. Ezt a csompitét, ezt ide berakjátok. Látjátok is pontosan mi mennyi le egy dollár. Nem, most nem. Az mi, Patrik, az mi? Az egy törzsömből ki fog jönni egy chicken cookie. Hát akkor húzzon, nem? Nem húzok. Nem. Dolgokat. Na. Lehet akár fegyver is. Látjátok, írom 74 dollár, 56 dollár és 35 dollár. 36 dollár, bocsánat. Kirakjátok, azt kapjátok a pénzt. Ami fontos a mai napokban. Na, jönnek a emberek, Látok, tanuljatok. szétszabálják az egész üzletet. Amíg megszép. Patrik, te kezdsz valamit? Nem. Mert nekem már van pisztolyom. Pisztolyod? Várjál, hülye vagy? Veszek inkább kést. 200 dollárért, még 5 dollár kell. Ember, ne! Gyűjtj a pénzt pisztolyra magadnak. Hát 150-re van már pénzem. Nézd meg, nekem már van egy ilyen pisztolyom. Atyám! Várj, ez mennyi? 250 dollár. Kötegedek az emberekkel. Mi komolyan? Leszek neked. Leszek neked is. Ne, hagyjad már gyűjtött pénzt, hagyj. Gyere, verjük szét a zombikat. Én Az már mentem. mekkora van. A parasztak jönnek. Bocsát, hogyha valaki paraszt. Menj be, csod. Nem akarom mondani. Menj be. Nem akarom senkit sem megsérteni ezzel. Ó! És a legfőbb szabály itten, hogy itt nincsen sértés, itt megpihenhetsz ezen a csatornán. Azt csinálsz, amit akarsz, csak kijöve csúfolni másokat, s ennyi. Meg hogy szarra ide hogy. Hát, amúgy a véleményedet nem mondhatod, nem szoknál. Csak a véleményed, de nem tudok semmit se haragudni. Úr, még volnátok. Segítsek? Nem kell közt. Szajtókat. Jó, ennyi zombi volt, ez még nagy. Lehet ki. Vele. Megsegítek rajta. Ó, nincs. Atyám, kaptunk uborkát. Mi a neve? Répa. Nekem is van répa. Amúgy kíváncsiak, hogy milyen a nyúlpite. Vagyok, én megcsináltam. Finom. Tessék, Finom a nyújtite. ettél nyúlpite? Nem. Csináltam. Jól nézett ki. Jár, mi van itt? Ó, Itt, ahol bezártak a másikat. de milyen másikat? Másik ember. De megcsináltam neki, megszabadítottam. Na, meg is körbenézek itt a házakba. Kaptunk valamilyen szépet. Mit kaptál? Azt kell is mondani, hogy kaptam. Kaptam én is fegyver. bandage-et. Kaptam én is. Amit meg kell venni ugyancsak. Pisztoly? Nem. Akkor mi? De le lehet rakni a földre. És tud dönni magától. Gépfegyver?
Ja, Jó, egy olyan ja. Jó, megvan. Ami... Te azt láttad, mi van? Tessék? Te azt láttad, mi van ott? Ó. Nekem megtetszett egy kicsit az a hely, mert lehet, biztos sok minden van ottan. Lehet, Ja, lehet, Jó, hogy van én gépfegyver. minél többet szerintem. Szerintem ott van gépfegyver is. Jó, az lehet. Nem vagyok benne biztos. Nem mondom azt, hogy 100%. Lehet. Ölöm az Jó? Miért? Mit? Semmi sem. Oké, gondoltam. Még szereztem valamit. Mit? Még segítettem egy öregen. Ja. Kaptál pénzt? Jó, azt hiszem, nem tudom. Kaptam. Megint egy bandage-et. 2 bandage van nálam. Az jó. Én kaptam magamnak kizét. Mit? A revive kit. Kaptam revive kitet, újra tudok keresni. Rajtam vannak ezek a mocskok. Úgy mennek valahogy. Úgy mennek mindig, mint a cigányok. Bro. Ebből annyi hús lesz. Jó, Nálam nekem már. van egy csomó dolog már. Nekem van 7 darab zombi. Bocsánat, 8. Nekem van 10... Nekem van 12 plusz 12. Az... 24-ed van. Ja, menj vedd fel azokat. Nem így tudom felvenni őket. Nem másról meg, nézd meg. Megépítek egy házat. Házat. Jó. Most van ott. Nyugvos. Valami kell tudta. Ó, Isten, megprált be mögött ez a zombi. Hoppá. Mit kaptál? Gyere. Most nézd. Nézd, nem van után. Nézd, nem van után. A mi? Nézd a nevem után. Nézd meg a nevemet és gyere ide, ahol én vagyok. Láttam. Patrik, az egy Ne törjünk ide bunker. valahogy. Patrik, van egy bunker. Tudom, de kell hozzá kulcs. Annak. Nem lehet craftolni? Nem. Tényleg ott kell menni. Várjál, mert itt nem. Hát ide nem tudunk menni még. Törjük be az ablak. Próbáltam, nem lett. Nézd meg. Lehet előre. Patrik, gyerünk így meg, amelyik itt a szélén van. Ölöm, hát. Azaz. Olyan mi van itt? Na, én kell menjek vissza. Hogy a fejem. Jó vagy? De lehet, hogy még... Anyám nem tudja, hogy játszunk még. Nem még tudja, hogy játszunk. Szerintem azt, hogy alkol.
Bam, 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 bam. Bam, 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 bam. Atyám. Bam. Basszus. Abból aztán annyi dolgot tudunk csinálni. Várj, csinálok egy védelmet. Van a... Zombi most várj. Ebből mennyi pite lehet? Hé, bejönnek a zombik. Kell itt most Twitter még 2 hasat. Hülye vagy, jönnek be a zombik. Hol? Az ajtón. Hogy jönnek be? Hát meg nyitva van. Csuk már be, Patrik. Nem tudom, is nem tudom. Ne jönnek be a parasztok. Az a hús, azt nem vigyék le már. Amúgy jól lenne. Levertük a halálfénket. Bejönnek az apropó. Patrik. Patrik. Jó, beledögöltek, nem Jó vagy? be. Húsokat azok. Belekom megvenni. A csomó répát, meg a homokot, nem tudom mind. Az Menj, két darab Krisztus, te menj vadászni, odaadom a fegyveremet. Menj vadászni, csinálom pitéket. Ne, hagyj, Dobj ki a csinálj, dobódat. Patrik, csinálj be. Csinálj én a pitéket. Tessék, kidobom neked ezt, hogyha meghalnak. Sok szerencsét pitékkel. És írjátok meg, ti mentek nyáron a videós találkozóra? Amúgy ez is igaz, hogy még nem megy, csak az egy kosszintás meg. Becintenek. Tessék? És nem itt magam beszélek. De hogyha Roziról lesz, ez fog lesz. Nem mondtunk semmilyen nevet. Már nem tudunk bemenni ebbe a házba, melyiket néztük. Ez már ki van bővülve egészen. Elvesztettem a puskámat. Elvesztettem a puskámat. Akartam lenni és felesett a házba. Ó, visszavettem. Voltak itt $67 és székszel, amúgy lejárt ez az stílus. Most a 13 van a stílóba. Nem tudom, hogy percet, hogy öltözeket. Tessék? Hogy fogok öltözeket? Varsz 2 percet, hogy öltözeket? Pisamában. Már olyan meg ezeket a cigányokat. Igaz, hogy nem értékesítem. Jó. Atyám, mennyi pite van itten, Patrik. Itten meg lesz, hogy $1000. Lehet, hogy több is. Azaz. Gyertek! Gyertek be! Hogy jönnek be az emberek? És akkor most a fagyasztóba kell rakjuk a húsokat? Hogy ne romoljon meg olyan hamar. Jaj, de ezek meg tudnak kromolni, oké. Bemész a döntőként, és mert én tudok egy perfektet, amelyik szereztünk akár $1000. Ajaj, Patrik! Úristen! Most vettem volna. Nem
Könnyű. Nem tudok. Úgy gyorsak van. Vagy nem. Rajtam is vannak. Úgy. De én megkapnak ezzel sem. Hogyan? Jó. Ajaj, azok engemet is lőnek. Jó. Na, nekem is apik. Egy dobás is meghalok. Yes. Még élek. Futok, mint az állat. Jó, reggel van. Jó, dögöljenek meg. Ne mostan. Ez mekkora hülye lett. És aztán majd ránk jön, mit tudom, egy Direx. Nem támad. Chicken Jack. Biztos nem támad. Nem támad, én megyek és majd megölöm. De ne. Még nem utána. Annyi zombit viszek majd haza. Pár vassat is. Fegyvert is viszek. Kapsz egy kuplét tőlem. Csak kérdezi valaki, miért rakom be most a fagyasztóba ezeket a húsokat. Azért, hogy ne romuljanak szét. És engem nem zavar, hogy ennyit esik van. Ha lehet a titeket, igen. Bár hogyha titeket zavar, akkor ezt ti bajtok azért. Bár nem akarok pofátlan állni az nézőkkel szemben. $2000 van, Patrik, 2. 2550. Ezek 900-at érnek ezek a piték, hülye vagy? Mondtam, hogy csinálok majd pitéket. Az Istent hozta. Én sok. Meg most mehetünk abba a bázisba, Patrik. Tessék? Most mehetünk abba a nagy izébe, bázisba. Tudom, de először fel kell készíteni. Nem kell, már van egy pisztolyom. Ne vegyek semmit a pénzünkre még. Oké. Itt van a pisztoly. Megígértem neked. Most jön. Hol van? Ja, ez. Ezeket berakom a fagyasztóba. Ne, dobj ki nekem, dobjál ki nekem mindent. Csak kérdezi valaki, hogy hol vagyok, annyit mondja, hogy nem látta. Oké. Nem akarod megtudni, hova megyek most. De ne is gyere utánam. Járuljátok el Patriknak. Faszom. Úristen, mi a vicc? Bocsánat. Jó, ott akkor én már tudjuk. Ajaj. Ajaj. De nem lehet azok körrel felugolni számomra. Újjaj. Most meghozod, most meg. Ne dögöljél meg nekem. Nem fogok légy. Szerva az ötlet kérek. Hogy oda ér? Na van gyors lövöm.
Vaj, hogy milyen ideges tőleg ezek a köbdösök. Vaj, mi van itt a básunkban? Nekem csinálom itt ezeket. Nem volt. Mit csinálta itt ennek a Úristen! Fiatal, ezek ám egy kicsit túl sok szerintem. Lehet. Még egészséges vagy? Aha. Oké. Addig jön, ameddig egészséges vagy. Laci, szerintem rakd be a sokat a fagyasztóban, hogy ne romoljanak. Jó, próbálom megcsinálni minden hamarabb őket. Ne berakom én a fagyasztóba. De kell nekem. Na jó, most nem dobom bele őket. Mind belecseszem. Azt most már nem rakom be most. Jó, ezek már bemennek sütni. Ez kis. Teszem. Valamelyik 17-et térre, 487-et, bocsánat. Forintunk van. Vagy aki Romániában lakik, mennyi 4000 forint? 4000 lejünk. Mert ne úgy számítsátok, mint a forintot egész lejbe, mert... Forint. Mennyi forint? Nem tudom. Hát, várjál már, nem tudom. Én se tudom. Menj el! Oh, engedj be! Meg akarok dögölni. Hova mentél te? Kedvencem. Hova? De most, hogy bementél nekem abban a nagy épületbe. Nem mentem be, no oda kell egy kód. Itt van, akartam menni. Tessék? Itt van, akart menni. Látod, hogy mennyire ismersz? Nem basszom fel. És én csináltam egy ezres pitét. Ezres. Jó. Le akartam lőni az embert, ma azt hittem, hogy szólni. Ó, és ez egy Azt hittem, hogy látod valami jó dolog van benne, az közben benne van egy zombi csorda. Te hol vagy? Hát itt a nagy ház mellett oldalról a blokk. Te akkor már bementél a nagyházba. Nem. Nem mentem be. Ott már ott van, a nagyházba. Nem, az a nagyház mellett van. Nincsen De benne. ma mozdulok a nagyházhoz. De nincs bent a képítésben. Igen, de akkor is. Mellett van. A security. A security, akkor nem azt mondom. Oh fuck, még 15 percem van, oh faszom. Hoppá, segítség. Csukd be az ajtót, azt meg. Nagyon meg. Nem tudom. Hogy nem? Letört az ajtó? Úgy volt. Nem láttam, mi van rajtam? A fussa. Akkor meg tudom, mi van rajtam. Nem, akkor meglátni, mit csináltam én itt.
Rajtam vannak halott cigányok. Nem minden segít. Nem kell megoldottam. Megoldottam? Segg. Ügyes vagy. Bravo, Patrik, bravo! Köszönöm. Azért átadtam minden. Na jó, Kriszti, adok neked feladatot. Gyere itt, próbál vele mindent a hűtőbe. Most nem annyi minden olyan dolgozók neked, hogy én nem látom. Még a barátnőt sem Még kaptam. megcsináltad egy pár dolgot ide. Ha? Ide kell csináljuk egy pár dolgot Bázishoz. Pár dolgot? Ulala. Nem hívsz hát este kis csajokat? Kis pöpec Mi van? csajokat? Tényleg, neked még nem meséltem, hogy tegnap voltunk az Oszeren, kinyitottam egy random könyvet, és egy pöcköt látom, tudod mit jelent? Köszönöm, ezt nem baj, videózunk. Tessék? Nem baj, videózunk. Nem. Mind, bocsánat, amit mondok. Egy pöcköt látom. Nem. Tudod mit jelent az, hogy Patrik? Pöcök. Awesome. Mit jelent? Hogyha tippelje. Ami van a filmnek a legutolsót, nem? Akkor Ellenkezőleg. van lányok között? Lányok között? Igen, csak épp hogy pucérokat láttam. Pucért láttam. Tessék. De tényleg random könyvet kinyitottam. Az benne van egy pöcök, érted? Gyere velem. Most nem. Megöljük a tündőtőjást. A tojású? Ugye? Direkt tojás. Dőjed. 40-en van. És sokkal. Kitolt tojás! A segget, a segget. Jó. Megdögli. Fejtsd már vigyed a szizét. Ha? Már vigyed a zombi ütőt. Rakjam be? Duolingo. Bye Duolingo. Bazd. Nem, add nekem ezeket, add nekem, dob ki mindent. Ez. Én a húsokat meg is berakom. Csinálják radioaktív dolgokat. Hogy érted? Úgy van. Tudom. Hogy csinálhatod? És baszom. Te is láttál szintén? Még nem, várj. Tudod mennyit ér? Meg. 1352 ér. Mennyit, akkor még csinál vagy 10 Nem tudok, mennyi több teljesen. De hogy a faszban nincs? Az összeset elhasználtam. Igen? Ó, bakker! Dokker. Dokker. Jól vagyunk. Beletettem egy dolgot, ami elég meg. Gyorsan. Bro, segíts! Elfogadod, hogy meghallják. Menj be a házba. Bementem.
Aztán. Ennyi. Banán! Ó, na! Megint mit talált fel ez a hülye tudós? Ne! Ez szerintem konkrét hülye. Megöljük. Megöljük. Áll meg. Egy perc. Vegyem fel a zombikat. No, elhozzuk ezt, és veszünk egy jobb fegyvert. És megöljük azt a hülye akáristát. De a professzort is meg kell ölni, érted? Azt a hülyét is meg kell ölni, még csinál ezeket. Na, akkor gyere, vegyünk egy jobb dolgot. Elszáll nekem is? Majd várjál. De mit szeretnél? Hát meg veszek a saját pénzemből, várjál. De akkor mind a kettőnket. Shotgun-t vegyek, vagy SMG-t? De a legjobbat, amelyik az a legerősebb. Shotgun vagy Shotgun vagy Nem tudom melyik a legerősebb, Patrik. Nem vagyok ottan. SMG az erőcső, mint a shotgun. Akkor SMG vagyok, csöcsömóz. Vettem neked valami. Ezt meg kell ölni. Miért amelyik radioaktív? Egy perc. Az SMG. Csak 50. Innen. Köszönöm, hogy köszönöm, hogy megvettél. Mit? De nekem mit kell kupa? Hát van itten a környéken, még a házban is van még egy. Jó, van elég. Van elég. Ó, köszönöm szépen. Azt, ami van itt. Most gyere, öljük meg azt a karoszt. Én megölöm. Várj, meg engemet is. Ó, itt bele. Megyek. Segíted, mazeg. Jó. Legyen már egy jobb. Mi tervezkedtem, el akarsz szörni, gyere. Gyere. Fájnak folyik, hogy segítem. Magadtak. Ezt most én tettem be a izébe. Mi bazd? Most én... Patrik, hülye vagy? Én mentem. Húzza. Várjál meg először engem. Hát megvárlak itt. Gyere, sés. Nem menj be. Ezt öljük meg azt a csomó hülyet. Jó. Segítek. Egy banán jön. Jó. Lehet, hogy ne bazd meg 2%-on a telefon. Mert... Menj be a házba. Faszom, nincs egy fucking töltő.
Mindegy, nem szólva. Mert nincs leszorva, szerintem el fog merülni a telefonod, és nem el fogsz tudni érteni. Gyere, 3, 2, 1. Te kinyitottad? Várj, még nem menj le. Nem menj le még. Ki mondta, hogy nem menjek le? Én. Miért? Mennyi bika? Bika! Úristen, ez patkány, bocsánat, ez patkány. Várj, lejöttem én is. Né, akkumulátor! Azt. Van itt. Azt. Kurva. Mit kell ebbe tenni? Vasat. Na, Mit tettél be? akkumulátort raktam belé. Az meg. Várjál. Kit? Mit? Kit mit? Erről mindjárt már főnyív. Hát ez ameddig felnyíl, akkor a szakállam lesz, mint déd nagyapámnak. Nem tudom. Csak szának. Úristen! Az látszik, hogy ez a patkányok. Melyik tesó. De vedd fel ezeket a patkányokat. Mert ezekből annyi pitét tudok csinálni. Jó, itt egy akkumulátor, várjál. Még ilyen lópikula. Én veszem fel. Halljátok? Innen. Ó, faszom. Na szóval, halljátok, holnap még folytatjuk innen. S mert le fog járni az időm, még egy percem van annyi. És le fog járni. Még annyit fogunk csinálni, hogy még egy perccel nem tudom, mit csinálunk. Maximum basszuk azon, minden semmi. Patrik, kidobom neked a patkányokat, csinálj, amit akar velük, remény. Kösz. Tessék. Mi a fasz? Tessék. És leer az idő. Csöztök gyerekek, holnap találkozunk. Ugyanitt, 10. napon. Lehet, hogy megkapjuk a kulcsot, lehet, hogy nem. Itten találkozunk. Csöztök.